Megalakult a Jobbik helyi szervezete, mikor történt mindez, hány taggal, és jelen pillanatban hol tart a szervezet, a párt tiszaújvárosi fejlődése? Igen, megalakultunk. Ez november 9-én történt, 6 fővel volt az alakuló ülés. Szegedi Csanád, országos elnök helyettes segédkezett ebben nekünk, akinek köszönjük szépen. Hát jelenleg ott tartunk, hogy tagtoborzáson vagyunk. Már van egy plusz tagunk szerencsésen, úgyhogy így 7 főre növekedett a szervezetünk. Hát szeretnénk helyi politikai kérdésekkel foglalkozni, mivel ez egy párt. Mindenféleképpen olyan dolgokkal, amik országos szinten esetleg nem kapnak olyan jelzéseket, amik többi párt, parlamenti párt nem meri ezt megtenni. Ilyen például a multinacionális cégek előtérbe helyezése a magyar vállalkozásokkal szembe, vagy mint például a cigánybűnözés, amiről senki nem mer beszélni, és viszont országos jelenség. Mi ezt bátran felvállaljuk, és vannak is ehhez terveink, hogy hogy valósítjuk meg. Az országos szervezetnek erre a Bethlen Gábor program van kidolgozva. Helyi szinten fontosnak tartanám a munkaerőpiacon a diszkriminációt a életkorral kapcsolatosan, ami országos probléma is, ugye, hogy 50 éves korban már egyáltalán nem akarják az embert felvenni, az önéletrajz olvasása közben ott meg is állnak, hogy 50 éves. Hát szerintem ez tarthatatlan, mert egy 50 éves ember ugyanolyan munkaképes, mint egy fiatal. Ezt a problémát meg kellene oldani valahogy, erre is vannak terveink. Úgy szeretnénk, hogyha esetleg a nyugdíjkorhatárt leszállítanák, és ezáltal hamarabb nyugdíjba mehetnének az idősebb emberek, és a fiatalok több munkalehetőséget kapnának ezáltal, és akkor nem alakul ki ez a helyzet, hogy esetleg egy gyermek az édesanyját vagy az édesapját szorítja ki ezáltal a munkahelyről. Azt azért meg kell mindenképp kérdeznem. Ugye országos politikában a Jobbik jelen pillanatban nem ezekkel a kérdésekkel van előtérben, hanem teszem azt mondjuk a Magyar Gárdával, illetve megyei politikát, hogyha nézzük, legutóbb a Jobbikról ugyancsak nem ezekben a kérdésekben hallottam, hanem Sátoraljaújhelyben egy meglehetősen diszkriminatív, mondhatni rasszista kijelentéssel az ottani elnök részéről, éppen így cigánybűnözés kapcsán, csak ő a bűnözés felejtette el mondani ott. Ugyanezek a jelzők itt is jellemzőek lesznek, vagy egy finomabb, finomítottabb politikát próbál majd folytatni a helyi Jobbik? Természetesen ez az egész országos politikánkra igaz, hogy nem akarunk mi semmilyen olyan jelzőket használni, arról, hogy mi beszélünk bizonyos dolgokról, amire más pártok nem mernek, és ezáltal minket támadások érnek, ez ellen mi nem tehetünk. Egyetlen megoldás az, hogy beszélni kell róla, és meg kell oldani a helyzetet. Attól, hogy ilyen vagy olyan népcsoporthoz tartozik ez a dolog, ez teljesen mindegy. Hát ez megtörtént Újhelyben, gyakorlatilag egy cigányozás. Hát az, hogy a helyi szervezetnek, annak tagja vagy elnöke milyen kijelentést tett, én azzal kapcsolatban nem tudok nyilatkozni, ez az ő egyéni dolga. Hogy ő hogy nyilatkozott ebben az ügyben, szerintem az országos szervezet majd valamit reagálni fog. Mik a jövőbeni legrövidebb távú tervek, mik lesznek a szervezet részéről azok a dolgok, amiket most előtérbe helyez? Hát először városi szinten szeretnénk a jobboldali kulturális életet fellendíteni. Ez alatt azt értem, hogy fórumokat szervezünk, műsorokat, előadásokat, meghívunk vendégeket, különböző személyiségeket, és ezáltal szeretnénk a magyarságtudatot erősíteni az emberekben. A távlati célunk pedig az, hogy a parlamentbe jussunk, és az önkormányzatban is sikereket érjünk el.